Amikor a betegség vissza akar jönni, mit is kell csinálni, hogyan kell gondolkozni, és hogyan kell imádkozni. És miért akar a betegség, vagy a megkötözöttség, vagy maga a probléma, amit már az Úr Jézus egyszer megoldott, vissza szeretne jönni, miért? Az ige azt mondja, hogy amikor a tisztátalan szellem kimegy az emberből, akkor olyan helyeken járkál, ahol nincs víz, visszamegy az ő házába, és úgy gondolkozik, hogy visszamegyek az én házamba. Így gondolkozik a tisztátalan szellem. Természetesen itt nem csak a tisztátalan szellemről van szó, hanem a betegséggel, megkötözöttség, félelmek, vagy bármi más, ami kísérő jelenség ennek a dolognak. Szóval ez gondolkozik, és úgy gondolja, hogy ő visszamegy a régi házába. Na most, amikor vissza akarna menni, és direkt így fogalmazok, hogy vissza akarna menni, és látja, hogy ki van söpörve, fel van ékesítve ez a ház, bizonyos fordítások úgy fordítják, hogy gazdátlanul találja a házat, akkor elmegy, és 7 rosszabbal visszajön. És utána, amikor gazdátlanul találja a házat, bemegy, és annak az embernek az állapota rosszabb lesz. Úgyhogy az Úr Jézus mondott itt egy tanítást számunkra, amit nagyon komolyan kell venni, és mit jelent az, hogy kisöpörve, felékesítve, illetve gazdátlanul találja a házat? Mit jelent az? Hát mi szívünkben ott van az Úr Jézus, az azt jelenti, hogy még ha az ember be is van töltekedve Szent Szellemmel, még hogyha hisz is az ember és imádkozik, de ha nem jól gondolkozik, nem krisztusi gondolkozásban van ezen a területen, mert általában krisztusi gondolkozás ott van az emberbe, de tudatlanság lehet bizonyos területeken, és az ember így kezd gondolkozni. Elkezdi érezni a régi tüneteket, vagy a régi gondolatokat, vagy a régi érzéseket, automatikusan a tisztátalan szellem a betegségeivel egy hazugságot is próbál visszahozni, méghozzá a testnek a gondolkozásán keresztül. Hogy is zajlik ez az egész? Valamit érez az ember, amiből már az Úr Jézus megszabadította, már rég azok az érzések nincsenek, vagy illetve 80-90%-ra az illető jól érzi magát, jön egy támadás, és a támadásról együtt jön a gondolkozás, a hazugság. Mert ugyanis a gonoszság, ami vissza akar jönni, az a tünetekkel, érzésekkel, érzelmekkel és a hazugságával együtt is vissza akarna jönni. Direkt fogalmazok úgy, hogy nem hogy visszajött, hanem vissza akar jönni. És az adott illető, aki már meg volt szabadítva vagy gyógyítva, érzi ezeket a tüneteket, és már is, mivel hogy az elméje ezen a területen nincs megújítva, újuljatok meg a te változatok el a ti elméteknek megújulása által, és itt nincs megújítva az elme, nem tudja, hogy hogyan kellene gondolkozni, imádkozni, jön a becsapás, és elkezd hinni a hazugságnak. És mi a becsapás? Mi itt a hazugság? Jön vissza, megint érzem, megint le vagyok támadva, megint le vagyok uralva, visszajött a régi betegség, visszajött a régi megkötözöttség, és itt a gonoszság bedob egy csalit, az, hogy nem voltál rendesen meggyógyítva, nem gyógyított meg rendesen az Úr, lehet, hogy nem is az Úr gyógyított meg, mert ha igazából meggyógyított volna, akkor rendesen meggyógyított volna. Na, itt a hazugság. Te tudod, hogy meg voltál gyógyulva, és a gyógyulásod elindult, és fokozatosan ment, ahogy imádkoztál. És jobb lett, és jobb lett. És eltűntek a megkötözöttségek, és amikor jött ismét egy támadás, a beszéded által beengedted a gonoszságot, és az elkezdett munkálkodni. Beszédek által, a hazugság által visszajött, és ismét érzi az ember azt, amit nem szeretne. És itt ez a hazugságot nem szabad beengedni a gondolatokban, és ha a hazugságot az ember a gondolataiban nem engedi be, hanem helyesen, istenszerűen reagál rá, akkor az a fájdalom, vagy az a megkötözöttség nem fog visszajönni. És az hogy történik?
Mondok egy példát. Az ember elkezdi érezni, látni, és akkor így kellene helyesen gondolkozni, illetve beszélni, hinni, és imádkozni. Úr Jézus, te tökéletesen, tartósan, maradandóan meggyógyítottál a kereszten, a te sebeidben én gyógyult vagyok, ezt az ige kijelenti rólam, és én ezt tökéletesen és tartósan elfogadtam, hiszem, nem érzem, hiszem, hogy gyógyult vagyok, és azok a támadások, amik kívülről szeretnének ismét jönni, nem bennem vannak, szeretnének ismét, elutasítom az Úr Jézus nevébe. Ide be nem jöttök, nem érintetek, zárójelben mondom az igét, Isten őriz engem, vagy én is őrzöm magamat, és a gonoszság nem érint, János levele, zárójel bezárva, nem is érintetek, nem is jöttök vissza, mert tökéletesen, tartósan meg vagyok váltva, ki vagyok ebből vásárolva a bárányvére által, és ezért nem engedem az Úr által, az Úr Jézus által, hogy ide visszajöjj. Szabad vagyok, és gyógyult vagyok, ezt hiszem, és éreztem is, és hiszem, hogy ez így is van, és ezért nem engedem az Úr Jézus nevében, hogy ezek a dolgok visszajöjjenek. Az Úr Jézus nevében így kellene gondolkozni, így kellene beszélni, és így kellene imádkozni. Hol van ez megírva? Nagyon egyszerű. Ne engedjetek helyet a sátánnak. Itt van megírva. Álljatok meg hitben. Legyetek erősek a hitben. Ez mind le van írva. Így tudod alkalmazni az Úr Jézusnak, illetve Istennek tanítását, bibliai tanításokat gyakorlati módon. És ebbe ki kell tartani. Ha állandóan azt fogod mondani, úgy fogod, miért jött ez vissza, már vissza, megint érzem, csak egyre jobban nyitott ki a kaput a gonoszságnak, és a hitetlenség miatt, a kétel miatt, a tudatlanságú miatt szépen bejön, és beengeded a beszédeden keresztül ezeket a dolgokat ismét. Így tudod távol tartani a gonoszságot magadtól, ilyen módon, és itt ki kell tartani az imádkozásból. Meg kell állni az imában, a hitben, a beszédben. Tudjuk, hogy azt van megírva, hogy aki kételkedik, azt ne gondolja, hogy kaphat, illetve vehet valamit az Úrtól. Nem szabad kételkedni. Tudnod kell, hogy a gonoszság ki van végezve, a kereszten az Úr Jézus kivégezte, ezt imában meg is kell említeni, azért nem jössz vissza az Úr Jézus nevébe, se a tünetekkel, semmivel, így állsz ellene a gonoszságnak, vessétek magatokat alá Istennek, és álljatok ellene az ördögnek, így állsz ellene, hogy nem engeded őt vissza. Mondok egy rövid imát, Uram, köszönöm, hogy te teljesen, tökéletesen meggyógyítottál, annak ellenére, amit érzel, vagy amit támadni akar, mind kívül van, be nem jön, még ha bent is éreznéd, a szavaiddal nem engeded be. A te hiteddel nem engeded be, Isten segítségével nem engeded be, még ha úgy is érzed, hogy a csontodban lenne, belsődben lenne, nem engeded be. Ez kívülről jön. Fontos. De hát én úgy érzem, hogy bent van, ott van bent. Nem így gondolkozol, hanem úgy hiszed, hogy kívülről akarna támadni, ezáltal már nem azonosulsz vele, és csak felemeled a kezedet, és dicséred az Urat. Uram, köszönöm, hogy te meggyógyítottál. Köszönöm neked, hogy tartósan maradon gyógyult vagyok, a szabad vagyok. Én ezt hiszem, és vallom, és elutasítom, álltak el az ördög, és elfut, elutasítom ezeket a tüneteket, gonoszságot, betegséget, mert tökéletesen megváltásod a kereszten, tökéletesen gyógyításod, tökéletesen elfogadom, és tökéletesen hiszek benne, hálát adok, dicsérlek, magasztalak, és ide be nem jön, vissza nem jön. Köszönöm neked, Úr Jézus. Ilyen módon imádkozol, és ilyen módon tartott távol azokat a dolgokat, amit a gonoszság vissza akarna tenni rád. De ebben ki kell tartani. Lehet, hogy ez elegendő 1-2 óra, lehet, hogy szükség 1-2 nap, és lehet, hogy szükség 1-2 hét is, de kitartani ebben. Ha így fogsz gondolkozni, így fogsz imádkozni, nem fogsz kételkedni, győztes vagy az Úr Jézus által.
általában a szolgálat elején mindenkit figyelmeztetek arra, hogy lehetséges, nem mondom, hogy biztosan, de lehetséges, hogy vissza szeretne jönni, illetve az ige is beszél erről. De amikor mondom ezeket az embereket, akkor erre nem figyelnek, nem koncentrálják, ez nem olyan lényeges, mert most fájdalmak, nehézségek, egyéb más dolgok próbálnak támadni. És amikor az ember már úgy jól érzi magát minden, akkor ezekre a dolgokra általában nem szokott odafigyelni, vagy el is felejti. Amikor meg viszont vissza akarna jönni, akkor jó, ha az ember ezekben az imádkozásokban, krisztusi gondolkozásokban megerősödik a Szent Szellem által. Még egy gondolat, ami nagyon fontos, természetesen, hogy nem szabad visszamenni a régi bűnökbe. Nem lehet azt megcsinálni, hogy meggyógyultál, megszabadultál, az Úr is meggyógyított, megszabadított, akkor most megyek vissza a régi bűnökbe, mert a régi bűnök azok vissza tudják hozni a régi jellemet is, meg a régi betegségeket is, és a megkötözöttségeket is. Ez egy alap, ez fontos. Mondok egy példát, az ember azt mondja, hát persze, hogy nem megyek vissza a régi bűnökbe, meg nagyon sokszor láttam embereket, akiket az Úr megszabadított az okkultizmusból, és ismét belementek az okkultizmusba. Ez csak egy példa, de mitől más műfajában. Mondok egy példát. Volt valaki, akivel nagyon sokat imádkoztam, és az Úr is megszabadította, még rátért a krisztusi gondolkozásra, megnyilvánulások is voltak, mindenféle hangok és egyéb más dolgok. Lényeg a lényeg, hogy az Úr is megszabadított, nem mindjárt, de folyamatosan, és elindult az Úrnak az útján, és tudatlanságban megengedte, hogy egy okkultista csak úgy rátegye a kezét, itt nem fogok most részleteket mondani, és ahogy egy más okkultista rátette a kezét, mindez a dolog visszajött. De miért jött vissza? Azért, mert még nem volt felépülve úgy az Úrban, nem tudott még ellenállni annyira, nem volt az igében felépítve, és ezek a dolgok visszajöttek. Ugyanilyen más példát is tudok mondani, valaki szabadult, jött ki a pszichiáterre, meg volt kötözve, démoni dolgok voltak, ott is voltak megnyilvánulások, és az Úr is megszabadította, de figyelmeztettem, hogy vigyázzon, hogy ezek a régi bűnök vissza ne jöjjenek, de mivel, hogy nem volt egy mély, komoly bűnvallás, ugyan elmondta a bűneiket, de én láttam és éreztem, hogy nem volt egy komoly megbánása az egésznek, hanem csak egy ilyen, azért, mert talán én elvártam volna, mert Isten elvárta, akkor ő elmondta ezeket a dolgokat, mint bűnöknek, de igazából a szíve mélyéből sose bánta meg komolyan az Úr előtt ezeket a bűnöket, és amikor megszabadult, a démonoktól megnyilvánulások szabad volt, valaki átjött hozzá, és megengedte, hogy ez a valaki holott tudta, hogy okkult háttere van, rátegye a kezét, onnantól fogva minden visszajött. És elkezdett ebben szórakozni. Ez jelenti azt, hogy vigyázni kell, hogy a régi bűnökbe bele ne menjen az ember. Egyszerűen csak az történt, hogy az ellenség kipróbálta a te hitedet, hogy valóban még ugyanúgy hiszel kitartó módon, 100%-osan abban a megváltásban, gyógyulásban, abban az igében, hogy a sebeidben meggyógyultam, abban az igében, hogy az Úr Jézus megszabadított már a kereszten, valójában tényleg kitartasz abban, amikor esetleg a tünetek vissza szeretnének jönni? Ha kitartasz, tünetek elmennek. Ha nem tartasz ki és elkezzel kételkedni, akkor az ellenségot megteszi a magáét. Hogy is kellene itt ebben az esetben tovább menni? Itt meg kell duplázni az imákat. Itt nem elég csak egy nap egyszer-kétszer imádkozni ezért, legalább minden órába. És ha nem elég, akkor minden 10 percben háladással kijelenteni. Úr Jézus, én köszönöm, hogy ez a te neved által vissza nem jön. Köszönöm, ezt ki van végezve a kereszten. Hálát adok, dicsér. Itt már nem a könyörgésnek az ideje van, hanem a győzelemnek az ideje van. És ezt minden 10 percben. Itt már a vallásos imák nem segítenek, a nyöszörgések. Igen, megalázkodunk Isten előtt, de amikor az ellenségnek neki megyünk, aki már le van győzve, nem mi győzzük le, mert már le van győzve, mi már avval a győzedelemmel élünk, kihirdetjük az Úr Istennek a győzelmét, hogy az le van győzve, az elment és vissza nem jön. Akár 10 percben, akár szüntelenül, dicséretben, kijelentésben, háladásban. Így kell megduplázni az imádkozást, az imádást és a háladást és a kijelentést.
szellemben és hatalomban. És az Úr erre csatlakozik és cselekszik. És most fogok érted imádkozni ezen a területen. Drága mennyi Atyánk, az Úr Jézus nevében mi köszönjük neked, dicsőítünk és magasztalunk és hálát adunk. Most ebben a percben a Szent Szellemnek a ereje által, a bárány vérének a hatalma által, a vérszövetség ereje által, az Úr Jézus nevében köszönöm, hogy a drága testvér és a testvérnő már gyógyult, már szabad, mert le van írva az igébe, és már meg is érezték, hogy elindult a gyógyulás, szabadulás, és teljesen kiváltottad és kivásároltad a bűnből, a betegségből, a megkötözöttségből, a félelemből, a hazugságból, a tünetekből is. És az Úr Jézus nevében hatalmat veszek a Szent Szellemnek a ereje által minden olyan gonoszság felett, ami vissza szeretne jönni, minden hazugság felett, tünet felett, bűn felett, a názáreti Jézus nevében elutasítom, ide vissza nem jössz, és be nem jössz, nem is érinted ezt a testet. A názáreti Jézus nevében ez a test, az elme, a szív már gyógyult, már szabad az Úr Jézus sebeiben. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy megszabadítottad a sötétség hatalmából, és átalvitted a szerelmes fiadnak a országába, úgyhogy már szabad Jézus nevében minden fájdalom, minden gyulladás, minden megkötözöttség el az Úr Jézus nevében. Meg se közelíted ezt a testet, mert ő már szabad és gyógyult, és az Úr Jézus vérének a oltalma alatt van, és a gonoszság, te már le vagy győzve, se hatalmad, se jogod nincs se érinteni ezt a testet. El és vissza nem jössz, nem is érinted, Jézus nevében. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy te már megszabadítottad, és ő szabad. A bárány vére által, a te nevednek a hatalma által, és te betegség teljesen le vagy vetkőztetve, le vagy fegyverezve a kereszten, és a testvérnő már szabad. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy te meggyógyítottad, tartósan maradandóan megszabadítottad, megtisztítottad, és ő a tiéd. És te betegség nem is érsz hozzá. Se fájdalom, se betegségnek a szelleme nem is próbálkozol az Úr Jézus nevében. Köszönöm, hogy a bárányvére megtisztította, megmosta, és így szabad, tartósan, maradandóan, és a támadások is már megszűntek. Kísértések is már megszűntek. Bűnök meg vannak bocsátva. Egy új élete van. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy mindezt megcselekedted, Szent Szellemnek a ereje által, és kérdetem a názáreti Jézus nevébe teljes tartós maradandó gyógyulást, teljes tartós maradandó szabadulást, mind a tünetektől, fájdalmaktól, nehézségektől, kísértésekből, támadások, és be van fedezve a bárány vérével, amin keresztül vissza nem jön a gonoszság, töltsd be az ő elmét és szívét Isten élő igével és a te drága Szent Szellemeddel, az Úr Jézus nevében. Ámen.